Ma reggel szeretném folytatni a tanítás sorozatot, ami arról szól, hogy hogyan tudjuk felismerni Isten hangját. Ma az álmokról és a látomásokról szeretnék beszélni. Ha még jut időnk rá, akkor az allegóriákról is szólnék. Tehát arról szeretnék beszélni, hogy hogyan tudunk különbséget tenni álmok és látomások esetén, hogy mikor szól Isten, és mikor van az, hogy én magam, tehát ez csak tőlem jön. Egyáltalán hogyan tudunk ebben eligazodni? Szeretnék visszautalni arra, amit az előző üzenetekben elmondtam. Ha nem láttátok, akkor mindenképpen nézzétek meg, mert ez fontos a többi megértéséhez is. Nézzétek meg azokat is, azért, hogy a teljes képet lássátok. Mózes első könyvében van egy ember, akiről mindannyian hallottunk, Ábrahám. A hívők atyának nevezik. És miért hívják őt így? Azért, mert ő hitből élt, és hit cselekedeteket hajtott végre. És tulajdonképpen az egész emberiségnek is ilyen értelemben ő az alapítója. De természetesen ezek a hitcselekedetek valamin nyugodtak, valamire rá voltak alapozva. Ez a dolog pedig nem más, mint Isten igéje. Mert Ábrahám hallotta Istennek a hangját, fel tudta ismerni ezt. Tehát mielőtt hitből ki tudnál lépni, neked is először hallanod kell Isten hangját, hogy aztán ennek alapján tudj cselekedni. A hit cselekedet az isteni kijelentésen alapul, amit neked adott. Ábrahám természetesen tudatában volt annak, hogy az ő idejében a hamis istenek más népek esetében kérték azt, hogy feláldozzák az elsőszülötteiket az ő számukra. De az biztos, hogy Ábrahám soha nem áldozta volna fel az elsőszülött fiát, hogyha Isten nem kérte volna ezt tőle. De amikor Isten ezt kérte, és végül ugye ezt megakadályozta, azzal megmutatta nem csak neki, hanem az összes többi népnek is, hogy Isten sohasem kéri azt, hogy feláldozzuk a gyermekünket. Tehát tökéletesen hallania kellett Ábrahámnak Isten akaratát, azért, hogy azután erre alapozva tudjon cselekedni. Ma délelőtt szeretném ezzel a bevezetővel elkezdeni. 1 Mózes 28-hoz lapozzatok. Vagy ha van Bibliátok, nyissátok ki, vagy olvassátok le, ki vannak vetítve. 1 Mózes 28:10. Jákob pedig elindult Beersébából, és Hárán felé tartott. Elért egy helyre, és ott töltötte az éjszakát, mert a nap lement. Fogott egyet az ott levő kövek közül, feje alá tette, és lefeküdt azon a helyen. És álmot látott. Egy lépcső állt a földön, amelynek teteje az égig ért, és Isten angyalai jártak azon fel és le. Odafönt pedig az Úr állt, és ezt mondta: én vagyok az Úr, atyádnak, Ábrahámnak Istene, és Izsáknak Istene. Ezt a földet, amelyen fekszel, neked adom, és a te utódaidnak. Annyi utódod lesz, mint a föld pora, vagyis megszámlálhatatlan. Terjeszkedni fogsz nyugatra és keletre, északra és délre, és általad nyer áldást, meg utódod által a föld minden nemzetsége. Mert én veled vagyok, megőrizlek téged akárhova mégy, és visszahozlak erre a földre. Bizony nem hagylak el, amíg nem teljesítettem, amit megígértem neked. Amikor Jákob fölébredt álmából, ezt mondta: bizonyára az Úr van ezen a helyen, és én nem tudtam. Elképesztő. Ugye itt van ez a pátriárka, ugye Jákob is a pátriárkák között van, és egyszer csak ráébred, hogy az örökkévaló ott van, és én ezt nem tudtam.
lefeküdt aznap este, kiválasztott fejpárnának egy követ. Nem tudom, hogy ez a legkényelmesebb párna. De álomban Isten szólt hozzá, és megmutatta neki a jövőjét. Sőt, még a leszármazottainak a jövőjét is. És ígéretet tett neki. Akkor Jákob megértette, hogy Isten ott van. És azt gondolom, hogy nagyon gyakran nekünk is az a problémánk, ami Jákobnak, hogy úgy élünk, mint hogyha Isten nem lenne valóban jelen az életünkben. Valahogy nem veszünk tudomást arról, hogy Isten folyamatosan jelen van. Testvéreim, nekem az a vágyam, hogy az Úr szólhasson hozzánk. Ehhez viszont azt kell, hogy olyan emberekké váljunk, olyan férfiakká és nőkké, akik tudatában vannak annak, hogy Isten ott van velünk, akárhol is legyünk. Akár alszunk, akár dolgozunk, a feleségünkkel vagyunk, vagy a gyerekeinkkel vagyunk, mindegy, hogy hol vagyunk, akkor is bármikor szólhat hozzánk. És ezért készen kell állnunk arra, hogy meghalljuk Istennek a szavát. Mert Isten van, amikor így szól, van, amikor úgy, ahogy a Jobb könyvében olvassuk. Ezért minket Isten arra hívott, hogy figyeljünk erre, vigyázzunk, és legyünk nyitottak, hogy ezt megtehesse. Bien sûr que Dieu ne va pas parler n'importe quand. Persze Isten nem beszél Dieu parle. Dieu ne radote pas. Össze-vissza. Dieu ne bavarde pas. Nem fecseg. Lorsque des gens viennent vous voir constamment, vous vannak emberek, akik mindig azt mondják nekem, Isten ezt mondta, Isten azt mondta, Isten ezt mondta. Certains on dirait qu'ils ont une ligne rouge. Olyan, mint hogyha nekik közvetlen összeköttetésük lenne, folyamatos közösségük a mennyel. Isten nekik mindent kijelent, meg annak az ellenkezőjét is. Isten hozzájuk folyamatosan szól. Kedves testvérek, Isten nem fecseg, nem beszél össze-vissza. Isten csak akkor szól, amikor van valami mondani valója számodra. Az a fontos ezért, hogy olyan legyen, mint Sámuel. Most az Ószövetségi Sámuelről van szó, nem rólam. Remélem, hogy azért én is lehetek néha inspiráció. Tehát azt mondja, hogy nem engedte Sámuel azt, hogy földre essen, Istennek egyetlen igéje sem. Na most erről a GPS jut eszembe, nekem is van GPS-em, vagy legtöbbeteknek van. Egyszer egy olyan helyen voltunk, amit nem ismertem túl jól, úgyhogy eléggé támaszkodtam a GPS-re, beírtam a címet, ahol menni akarok, és engedtem, hogy a hölgy, ugye, aki beszél, vezessen engem, ugye ki lehet választani, hogy férfi vagy női hangot szeretnék. Én azért választottam a női hangot, mert mindig olyan kedvesen szól hozzám. Et puis, il m'arrive parfois d'arriver dans des endroits où tout d'un coup, je présente différentes directions. Ahol ugye különböző irányokba lehet tovább menni. Különböző útvonalak vannak. És akkor néha már mondom a GPS-nek, hát mondjál most már valamit, hát merre menjek? De a hölgy nem szólal meg, csak amikor eljön az a bizonyos pillanat. De amikor az eljön, akkor azt mondja, na itt ezen a lehajtón, hajtsál le jobbra, és akkor engedelmeskedek. De amikor nem engedelmeskedek, akkor azt mondja, fordulj vissza. Mais cette brave dame, ott van az a kedves nő, akit beletettek a GPS-be, én ugye minden nap táplálom. Eh bien, elle ne radote pas. Nem beszél össze-vissza. Nem arról van szó, hogy én útközben folyamatosan mondja, még 200 méter, még 150 méter, még 120 méter, nem beszél folyamatosan. Fölmegyek az autópályára, és akkor megszólal. 120 km múlva térjen le, és utána nem mond semmit. Testvéreim, a GPS-t persze nem lehet Istenhez hasonlítani, de amikor Isten szól, akkor azért szól, mert van valami mondani valója. De nem fog össze-vissza beszélni, fecsegni. Nem fogja folyamatosan mondani, most ezt csináld, azt csináld, nem, ez nem így megy.
de ha szól, akkor viszont figyelj oda, és lépj bele azokba a jó cselekedetekbe, amiket előre elkészített. Ma délelőtt álmokról és látomásokról szeretnék beszélni. A franciában az álomra két külön szó van, a magyarban csak együtt, ezt nem tudom lefordítani, szinonimák. A két francia szót azt felcserélhetően lehet használni. Tehát ugyanazt jelenti ez a két szó. Mit jelent az álmok, amikor az írások erről beszélnek, hogy álmok? Gyakran jönnek oda hozzám emberek, és azt mondják, hogy ők... Ugye ma gyakran szokták használni ezt a kifejezést, hogy mi a te álmod, vagyis hogy mire vágysz, mit szeretnél csinálni, ilyen jelentésben használjuk. Természetesen teljesen jogos dolog az, hogy legyenek az embernek álmai. Isten azt akarja, hogy vannak dolgok ott, amikről nem kell álmodozni, hiszen tudhatjuk Isten általános akaratából, hogy Isten azt akarja, hogy boldog házasságban éljél, és legyenek gyerekei, akikkel jól megérted magad, jó egyetértésben vagy. Ezt akarja Isten. Persze mindenkinek más-más álmai lehetnek, nem tudom, hogy nektek milyen álmaitok vannak. Tehát önmagában az, hogy vannak ilyen álmaitok, az jó dolog. Mert hogyha valakinek már nincsenek álmai, akkor nagyon szomorúvá válik az élet. De van itt egy nagyon fontos dolog, az, hogy az álmainkat alá rendeljük Isten akaratának. Mert az ambícióink, az álmaink és az Isten akarata között sokszor nagy eltérés van, ugye, hogy az Izsaiás 55 mondja, hogy az én gondolataim nem a ti gondolataitok, és az én útjaim nem a ti utaitok, hanem amennyivel magasabban van az ég a földnél, annyival magasabbak az én utaim a ti utaitoknál, és az én gondolataim a ti gondolataitoknál, az Izsaiás 55:8-9. Tehát amit Isten akar, az sokkal fölötte áll annak, amit te el tudsz képzelni. Mondd azt a melletted ülőnek. Figyelj! Isten akarata számodra sokkal jobb, mint a te saját álmaid. Nemrég volt egy találkozónk a gyülekezet vezetőivel. Beszélgettünk erről, ugye most van ilyen, hogy a milliárdosok versenyeznek, hogy ki fog hamarabb embert küldeni a Marsra, biztos hallottatok ti is róla. Az egyik azt mondja, na én a Marsra küldök egy embert, a másik a Holdra küld egy embert. Ezen versenyeznek a milliárdosok. Mondtam valakinek, mondom, hát ezek kis játékosok. Kicsiben játszanak. A Marsra. Ők a Marsra akarják küldeni az embereket, de mi magasabbra küldjük őket, mi a mennybe küldjük őket. Mi nem a Marsra akarjuk az embereket elküldeni, hanem mi az Úrhoz szeretnénk őket küldeni, hogy ott töltsék az örökké valóságot. Nincsenek komplexusaim. Jeff Bezosszal is, ha összetalálkoznék, megmondanám neki. Te milliárdos vagy, neked vannak milliárdjai. Nekem viszont van egy olyan kilövő rakétám, akit Jézusnak hívnak. Isten többet tervezett számodra, mint amit el tudsz képzelni. Viszont valami nagyon fontos, az az, hogy alárendeljük az álmainkat Istennek. Nehogy aztán olyan utakra tévedjünk, amelyek nem Isten akaratával megegyezőek, és akkor beletesszük az energiánkat, beletesszük a pénzünket, és a végén ugye nem működik, mert Isten más tervezett. De amit Isten tervezett a számunkra, az nem mindig egyezik meg a mi álmainkkal, és hogyha egy jegyzetelsz, akkor ezt most írd le. Időnként ahhoz, hogy beléphessünk Isten akaratába, ahhoz meg kell halnunk a saját álmainknak. Nem azt mondom, hogy minden esetben így van, nem. Nem, Isten időnként megengedi, hogy teljesen megéljük az álmainkat. Például, amikor megláttam a feleségében Dominikot, az volt az álmom, hogy feleségül veszem. És megtörtént. De amikor az igét nézem, látom, hogy Isten adott álmokat, és szólt emberekhez, férfiakhoz és nőkhöz, de ahhoz, hogy megtörténhessen Isten akarata az ő életükben, ahhoz nekik meg kellett halniuk saját álmaik számára. Gondoljátok, hogy József
vágyott arra, hogy a testvérei elárulják. Igen, volt egy álma. Igen, Isten megmutatta neki, hogy mi vár rá a jövőben. De gondoljátok, hogy valaha eszébe jutott, vagy örült ő annak, hogy azt a 13 évet úgy töltötte el, hogy elárulták a testvérei, bedobták egy kútba, eladták egy egyiptominak, rabszolgának, aztán megfeledkeztek róla a Dutyiban. Ő erről sosem álmodott. Nagyon gyakran nagy a különbség Isten akarata és a mi álmaink között. Jézus tudta, hogy mi Isten akarata az ő számára. Ő nem álmodozott, tudta, hogy mi Isten akarata az ő számára. Nem arról álmodik egyikünk se, hogy két megfeszített gonosztevő között végezzen. Mindegyébként hallom ezt a gyülekezetben, hogy mondják, higgyél az álmaidban, higgyél az álmaidban. Én nem azt mondom, hogy higgyél az álmaidban, hanem higgyél Istenben, mert ő tudja, hogy mi az ő álma a te számodra. Ezért rendeld alá az álmaidat Istennek, ez nagyon fontos. Amikor a Biblia álmokról beszél, nem arról beszél, amit most elmondtam. Nem a te álmaidról beszél. Isten kezében az álom az egy eszköz, amin keresztül szólni akar hozzá. Isten ezt egy eszközként használja, hogy ezen keresztül szóljon hozzá. Ahogyan szólhat profécián keresztül, vagy ismeretbeszédén keresztül, ugyanígy lehet eszköz az álom is Isten kezében, amin keresztül szól hozzá. És ezen keresztül kijelenthet neked valamit, ami aztán a te álmoddá is válhat. Megmutatja például, milyen irányba indulj el, vagy miről mondjál le. Hogyan lehet megkülönböztetni a saját álmainkat az ő álmaitól, tőle kapott álmoktól. Vannak olyan álmok is, amiknek nincs szellemi jelentősége. Ézsaiás, nézzük meg, milyen érdekes. Próbálok szemüveg nélkül olvasni. Nem tudom, miért csinálom ezt. Miért erőltetem. Lehet, hogy fiatalabbnak szeretnék látszani, mint amennyi vagyok. Mint amilyen vagyok. Persze, vannak öregebbek is nálam, az igaz. De fiatalabbak is vannak. Na tehát Ézsaiás akkor 29:8. Mint az éhező, aki azt álmodja, hogy eszik, de ha fölébred, üres egy gyomra, vagy mint a szomjazó, aki azt álmodja, hogy iszik, de ha fölébred, eltikkadt és szomjas, úgy jár a népek egész serege, amely Sion hegy ellen hadakozott. Világosan elmondja Ézsaiás, hogy időnként a mindennapi problémáink jelennek meg az álmainkban. Ez ilyen lelki jelenség. Az álmokban is megjelenhetnek ezek. Nem feltétlenül... Nem lehet minden álmot magyarázni feltétlenül. Nem lehet, minden álmodat nem magyarázhatod meg. Például van ez a bőjt és ima hét, ugye? Ugye? Azt mondja, mint az éhező, aki azt álmodja, hogy eszik. Na, én is ezen a héten gyakran álmodom finom sült sírkéről, meg mindenféléről, de ez nem egy isteni kijelentés. Ami engem napközben foglalkoztat, vagy neked is lehet, hogy a gyerekeiddel van problémád, és éjszaka is az álmaidban is megjelenik, vagy a munkahelyi probléma is megjelenhet. Tulajdonképpen a saját lelkedből jönnek ezek az álmok. Ezt meg kell érteni. Fontos ezt megérteni. Például van egy fiatal ember, aki lát egy szép fiatal nőt, és akkor vele álmodik. Akik egyedülálló fiatal lányok vagytok, ne menjetek hozzá azokhoz a férfiakhoz. Csak azért nem menjetek hozzá, mert azt mondja, hogy rólad álmodtam. Gyülekezetben időnként túlzásokba esünk. Azt álmodtam, hogy feleségül veszlek, tehát akkor Isten téged választott a számomra. Mit válaszolj neki, nőtestvér? Hát te csak álmodtál, leálmodozzál itt. Ne engedjétek, hogy manipuláljanak titeket. De a nőtestvérekkel is előfordulhat ez. Nem csak a
férfi testvérek álmodozhatnak, hanem a nő testvérek is férfi testvérekről. Vannak nők, akik azt mondják, hogy nem, ez nem fordult elő. Ja, persze. Donc soyez très prudents, il y a legyetek nagyon óvatosak. Vannak jelentéktelen álmok, szellemileg jelentéktelen álmok. Egyszerűen csak annak a kifejeződései, ami napközben foglalkoztat titeket. Így működik. És aztán vannak olyan álmok is, amiket Isten a saját akarata szerint használ. Abban az időszakban, amikor még a kinyilatkozás nem volt teljes, akkor nagyon gyakran szólt Isten álmokon keresztül a patriárkákhoz is, meg az Ószövetségben másokhoz is. Ez nem azt jelenti, hogy ma már Isten nem szól, mert továbbra is szól így. Elihu azt mondja, Jobb 33:14-ben, quand un profond sommeil tombe sur les hommes, quand ils sont endormis sur leur couche, alors il fait des révélations aux hommes et met le sceau à leurs instructions. Hiszen szól az Isten így is, meg úgy is, de az emberek nem törődnek vele. Álomban, éjszakai látomásban, amikor mély álomba merül az ember, vagy a fekvőhelyén szendereg, akkor a kijelentés az embernek és intelmeit pecsétjével hitelesíti. Így téríti el az embert a rossz cselekedettől, és így óvja meg őt a kevésségtől. Ugye ez a Jobb 33:14-17. Az ilyen álmok fontosak. Ugye más emberekről is olvashatunk, akikhez Isten szólt álmokon keresztül. Jákobhoz is, ugye erről beszéltünk, meg Józsefnek is volt ilyen álma. De Isten olyan emberekhez is szólt, akik egyébként őt nem ismerték, például a fáraóhoz is szólt. Szüksége volt akkor a fáraónak József segítségére, hogy ezt az álmot megértse. Dánielhez is szólt Isten. Józsefnek, Máriának is szólt. Nagyon sokszor szólt Isten álmokon keresztül. Úgyhogy fontos, hogy beszéljünk erről a gyülekezetben. Isten továbbra is szól álmokon keresztül. Nem fejezte ezt be. Isten ezt még mindig használja. De az biztos, hogy akkoriban ez gyakoribb volt. Ezeknek az álmoknak persze az a célja, hogy hatást gyakoroljanak az életünkre, és kijelentsék Isten tervét a számunkra, és mondjuk hatást gyakoroljon ránk egy döntésben, befolyásoljon minket. Isten például figyelmeztetett egy nőt álomban, pedig ez a nő nem is ismerte őt. Pilátusnak a feleségéről van szó. Emlékeztek Pilátus feleségére? Máté 27:19-ben. Amikor pedig a bírói székben ült, felesége ezt üzente neki, ne avatkozz ennek az igaz embernek a dolgába. Mert sokat szenvedtem ma álmomban miatta. Tehát Isten figyelmeztette. József látta, ahogy a jövőjét Isten megmutatta, és ártatlanságában elmondta ezt a testvéreinek, és nem is vette észre, hogy ahogy kimondta ezt az álmot, azonnal meg is kezdődött ennek a beteljesedése. Mert onnantól kezdve minden tehát így megindult az esemény sor. Beindította ezzel az esemény sor. És így aztán végül megvalósult, amit Isten mutatott neki. Hadd mondjak el egy bizonyságot. Reinhard Bonkét nyilván ismeritek, most már az Úrnál van. Tudjátok, hogy ezen a héten ment el egyébként Yonggi Cho is. Yonggi Cho pásztor is elment. Tudjátok, hogy egy olyan emberről van szó, aki hatást gyakorolt a 20. századra. Azon a munkán keresztül, amit elvégzett. Hát tudom, hogy vannak emberek, akik bizonyos dolgokban nem értenek vele egyet, de azért azt nem tagadhatjuk, hogy hatással volt ez az ember az egész keresztény világra, és még azon túl is. Hogy legyen áldott az Úr ilyen emberekért. Reinhard Bonke még gyerek volt, amikor egy nő kapott egy álmot. 10 éves volt akkor Reinhard Bonke, kapott egy álmot egy asszony róla, és látta ez az asszony Reinhardot,
ahogy kenyeret oszt a tömegnek. Rengeteg afrikai embernek osztottak kenyeret. És akkor elmondta neki az asszony, hogy láttam hogy feketéket, és láttam, hogy Reinhard osztja a tömegeknek a kenyeret. És akkor még csak 10 éves volt a Reinhard. Reinhard akkor nem azt csinálta, hogy jó, akkor az egész kamaszkoromat és fiatalságomat erre fogom ráépíteni. Nem, ő egyszerűen megelégedett azzal, hogy szerette az Urat, szolgálta őt, és napról napra megtette azt, amit Isten mutatott neki. És egy nap Lesothoban találta magát, ott hirdette 8-10 embernek az evangéliumot egy harmonikával, és egyszer csak a dolgok beindultak, pedig egyébként előtte évekig nem teljesedett be az áron, amit az asszony átadott neki. De aztán áttörés jött. És hát láttatok ti is olyan képeket, ahol a Reinhard Bonke evangélista időnként hatalmas tömegekhez, közel 2 millió ember van időnként jelen egy-egy ilyen evangelizáción. Tehát Isten ma is szól, és használja ezt az eszközt is. Amikor az én szüleim elkezdték ezt a gyülekezetet, akkor Tánban béreltek egy kis étterem, egy helyiségét. Aztán nem volt már elég helyük egy idő után, akkor imádkoztak, hát Uram, hát hova menjünk? Mit csináljunk? És akkor volt ott egy nő, aki nem régen tért meg, mint hogy Alain és Chantal is ugye itt voltak, friss megtért volt, és kapott egy látomást ez a nő. Látott egy helyet, látta, hogy minden ablaktábla zárva van, otthon a házon, pontosan látta ezt, és elmondta a Papa Jeannak, hát ezt láttam, egy ilyen házat, egy utcasarkon volt, ugye elmondta részletesen. Papa Jean ezt meghallgatta, nem úgy gondolta, hogy ez csak ilyen álmodozik ez az asszony, hanem ezt komolyan vette. Úgyhogy beült az autóba, és kezdte nézni ott Tánban, hogy hol van az a hely. És egyszer csak odaért ahhoz a helyhez, amit a nő leírt neki, de pontos, teljes részletességgel ugyanaz a hely volt. Tehát tényleg szól még Isten ma is. És álmokon keresztül is szól. Amikor Papa Jean Közép-Afrikában volt, találkoznia kellett egy férfival, de nem tudta, hogy a férfi hol lakik a városon belül. Ne felejtsétek, hogy Afrikában nem úgy van, hogy minden utcának megvan a neve, meg a száma. Főleg vidéki helyeken. Jean-Marie is tudja, Csádban szolgáltál 7 évig. Nagyon valószínűtlen volt, hogy ők így össze tudjanak találkozni. És akkor odaért a főtérre, Papa Jean, és ez a férfi ott várta, pedig nem szóltak neki előre, hogy jönnek. És odalépett hozzá. Odalépett hozzá ez a férfi. Azt mondja, tudtam, hogy jönni fogtok, mert ma éjszaka Isten álomban szólt hozzám, és azt mondta, hogy holnap reggel menj el arra a bizonyos térre, mert jönnek majd fehérek. Reggel 6-tól kezdve várta őket, meg csak a dél körül értek oda, tehát a délelőtt végén. Hát ez elképesztő. Annyira tetszik nekem, hogy így él az evangélium, élő az evangélium. Testvéreim, ne olyanok legyünk, mint Jákob, aki azt mondta, hogy nem is tudtam, hogy itt van az Úr, nem, várjuk ezt. De ne azt várjuk, hogy Isten folyamatosan beszél, de várjuk azokat a nagy pillanatokat, amikor Isten iránymutatást ad. Ezen a ponton szeretném elmondani, hogy vannak titokzatos álmok és ilyen rejtélyes álmok. Nem mindig annyira világosak ezek, mint ahogy ezt mondta ugye ez az afrikai testvér, hogy igen, jönnek a fehérek erre és erre a térre. Időnként Isten, ahogy szól, azt magyarázni kell. Ezt az Ószövetségben is látjuk. 4 Mózes 12. Écoutez bien mes paroles, lorsqu'il y aura parmi vous un prophète, c'est dans une vision que moi l'Éternel je me ferai connaître à lui. C'est dans un songe que je lui parlerai.
Il n'en est pas ainsi de mon serviteur Moïse, il est fidèle dans toute ma maison, je lui parle de vive voix, je me fais voir sans emberekhez énigme, látomásokon keresztül szól, encore une fois, je me fais voir de Mózeshez viszont sans énigme. színről színre, tehát nem titokzatosan. Azt mondja, hogy a profétákhoz időnként ilyen titokzatos módon szól Isten. De van, amikor így szól Isten, és azt tényleg magyarázni kell. Ez olyan, mint amikor ugye egy nyelveken szólást magyarázni kell. Celui qui l'interprétera doit recevoir également la qualité pour pouvoir le faire. Daniel avait reçu Dániel is la capacité megkapta azt a képességet, de décrire le rêve hogy de Nebuchadnezzar. Nebukadnezzar álmát el tudta mondani, mit Joseph álmodott. avait eu la capacité József is képes volt arra, de décrire hogy ce elmondja, que Nebuchadnezzar, ce que Pharaon hogy a avait fáraó vu. mit álmodott, vagy mit látott. Mais chacun d'entre nous ne l'a pas forcément. De ez nem Parfois, j'ai le mindegyikünknek az sentiment életében qu'on essaie működik d'interpréter feltétlenül. par nous-mêmes. Szerintem néha az a probléma, hogy saját magunk Là, j'ai eu próbáljuk un rêve, értelmezni. je l'interprète, je vous donne un exemple. Például mondok egy példát, Tiens, j'ai vu des rats Igen. qui sont venus voler la láttam nourriture dans potkányokat, mon frigo, dans mon akik rêve. kilopták álmomban a hűtőből a Je kaját. pense que les rats, Hát c'est les voisins. szerintem a szomszéd lesz az a patkány valószínűleg. Puis j'ai vu un lapin qui avait Aztán une langue de láttam egy vipère. nyulat, és ilyen vipera a nyelve volt. Ça sûrement Azt c'est hiszem. mon chef. Na ez biztos, hogy a főnököm lesz, igen. Parce que chez lui, il a des Igen, lapins mert ő nyulakat tenyészt. et la langue de vipère. Oui, ça pourrait être. És a vipera nyelv, na igen, Mais azt non, hiszem az mais ő. vous voyez un peu le délire. Értitek, hogy mekkora butaság ez? Moi, j'ai vécu ça. Én sok ilyet J'ai vu láttam. des gens qui m'ont dit. Láttam embereket, Frère, j'ai akik vu azt mondták, des testvérem, rats, j'ai vu láttam ceci, patkányokat, et le meg rat, ezt c'était un tel, láttam, les souris c'était les autres. meg láttam egereket. Igen, a patkány az a testvér volt, a másik, Et ben, az egér az dans meg le az zoo, ils volt. avaient une manière d'interpréter les choses. Et tous ceux qui avaient un problème avec Egy eux, egész pouvaient állatkert être volt sûrs. ott. C'était ou le rat, ou la souris, ou le serpent. Persze, mindig, akikkel problémája volt, azokat látta ilyennek. Ne vous laissez pas tenter à interpréter ce que vous voulez. Szóval ne próbáljátok meg saját kútfőből értelmezni, saját akaratotok szerint. Például Nebukadnezzarral mi volt a helyzet? Ugye ő kapott egy álmot. Nem tudta, mit jelent, és hívta az asztrológusokat, csillagjósokat. Azt mondták neki, hogy na mondd el nekünk az álmot, és majd elmagyarázzuk. De ez a Nebukadnezzar egy okos ember volt, azt mondta, nem. Az, hogy biztos lehessek benne, hogy a magyarázatotok az tényleg természetfeletti, akkor először mondjátok el, mi volt az álmom. Parfois, quand les gens viennent pour interpréter, ça vaut la peine que tu leur dises avant. Tu sais quoi, avant de me l'expliquer. Néha mi is mondhatnánk ezt embereknek, hogy mielőtt magyarázni akarja az álmomat, először mondd el, hogy mit álmodtam. Vous avez tous ceux qui sont là, tous ces astrologues, qui ugye, disent ott voltak a csillagjósok, és azt mondták neki, hát ez lehetetlen, hát ez túl van az emberi lehetőségeken. Nabukodonozor ebből tudta, hogy akkor ők valójában nem is tudják magyarázni. És akkor hívták Dánielt. Dániel pedig megadta a magyarázatot, az állam magyarázatát. Mes amis, je crois tellement important. Cependant, dans l'Écriture, il nous a aussi appris à discerner quand une révélation, les révélations étaient soumises à des tests. Si une révélation, par exemple, n'était pas morale, elle était écartée. Hogy egy kijelentést quand un rêve megpróbáltak. visait à éloigner Israël, Például, hogyha... regardez ce qu'il est dit dans le Deutéronome. Na most ezt nézzük meg. S'il s'élève au milieu de toi, chapitre 13, verset 1. Un prophète ou un Mózes sous-ange 13-ban qui olvassuk t'annonce un ezt. signe ou un prodige, et qu'il y ait accomplissement du signe ou du A prodige, próféta vagy álomlátó támad közötted, és meghirdet egy jelet vagy egy csodát, még ha be is következik az a jel vagy csoda, amelyről beszélt neked, de közben azt mondja, kövessünk más istenneket, akiket nem ismertél, és tiszteljük azokat, akkor se hallgass annak a profétának a szavára, vagy arra az álomlátóra. Tehát, hogyha az álom téged másfelé akar vezetni, mint ami Isten akarata, az biztos, hogy nem Istentől van. Akkor ezt tedd félre. Egyszer hihetetlen dolog történt velem. Nem is tudom, hogy a nőtestvérnek hogy jutott eszébe föltenni nekem ezt a kérdést. Oda jött hozzám egy nőtestvér egyszer, azt mondja, hadd beszéljek veled. Szeretném. Nem tudom, mit jelent az álmom, álmodtam valamit. Hát mondd el. Azt álmodtam, hogy lefeküdtem veled. Ez nem kellett természetfeletti
álmok magyarázata, hogy ezt megértsem. Mondtam neki, hát ez nem az Úrtól van. De még ha az Úrtól lenne, én még akkor sem akarnám ezt. Még ha megkínoznának sem. Milyen jó, hogy nem a feleségemnek meséltél ezt az álmot, mert különben a feleségem szerintem kézbe vette volna a dolgokat, és a kezével is elmagyarázta volna neki, hogy mennyire téved. Figyelj, azt hiszem, valami baj van veled. Une question qui se pose, mais frère, alors faut-il forcément un songe ou un rêve pour savoir que szokták azt kérdezni, hogy kell-e ahhoz feltétlenül álom, hogy tudjam Isten akaratát az életemre nézve, mint ahogy Józsefnél is volt. Nem feltétlenül. 2 Mózes 31, ugye amikor megmutatta Isten a Szent Sátrat Mózesnek részletesen. Nagyon fontos dolgot mondott neki. 5 Mózes 31, azután így beszélt Mózeshez az Úr. Ugye, mert ő látomásban látta a Szent Sátrat. Isten megmutatta neki, hogy hogy építse meg. Aztán így beszélt Mózeshez az Úr. Lásd, név szerint elhívtam Becalélt Úr fiának, Úrinak a fiát Júda törzséből. Betöltöttem őt isteni szellemmel, bölcsességgel, értelemmel, képességgel, mindenféle munkára, hogy terveket készítsen az arany, az ezüst, a rész feldolgozására, kövek vésésére és berakására, pafaragásra és mindenféle munka elvégzésére. Ugye ez az 5 Mózes 31:5. Látod, ez az ember sosem kapott álmot. Isten mégis elkészítette őt már előre. Azért, hogy végre tudja hajtani azt, amit Isten Mózesnek mutatott meg. Testvérek, azt mondja Pál apostol, hogy mi Jézus Krisztusban jó cselekedetekre teremtettünk, amelyeket előre elkészített az Isten, hogy azokban járjunk. Tehát Isten adott talentumokat neked, a képességeket azért, hogy ezek hozzájáruljanak az Isten országa szolgálatához. Nem feltétlenül kell arra várnod, hogy egy nagy álmot, vagy egy nagy víziót, látomást kapsz. Például ott van a Dorkás, akinek igenis fontos szolgálata volt, mert ő ruhákat készített a szentek számára. És ő ebben teljesen kiteljesedett az asszony. És tudta, nekem ez a feladatom. Becalél meg tudta, nekem az a feladatom. Isten azért adott nekem tehetséget. Azt mondja, hogy Isten szelleme is rajta volt. És te is azért vagy tehetséges valamiben, mert Isten szellemet tett téged erre képesség. Időnként azt hiszük, hogy ez csak a saját ilyen természetes képességünk. Nem. Isten azért adta neked ezt a tehetséget, képességet, mert van egy terve ezen keresztül, és ugye a különböző képességek kiegészítsék egymást. A múltkor engem nagyon meghatott, amikor egy férfi testvér azt mondta, hogy neki azt helyezte Isten a szívére, hogy a gyülekezetben ugye vannak özvegy asszonyok, és akik ilyen ügyességet, kézügyességet igénylő dolgokat, ilyen kis munkákat nem tudnak elvégezni otthon, és az a férfi azt mondta, hogy férfiakból, ilyen ügyes férfiakból toborozzon egy csapatot, hogy segítsenek ezeknek a nőtestvéreknek. És amikor valamit otthon bütykölni, vagy javítani kell. Mon frère n'a pas eu une vision dans la nuit. Testvérek, az én testvérem nem kapott látomást. De mégis ezt kapta Istentől, és ezen keresztül hasznára van valaki másnak. Persze ez a csapat nem arról szól, hogy ti olcsóban jussatok jó munkaerőhöz. Nem, ez a valóban szükségben lévő nőtestvérek számára van ez a szolgálat. Testvérek, munkára fel, és ne várjuk, hogy ne várjunk feltétlenül nagy kijelentést, kinyilatkoztatásokat. De lehet, hogy egy nap mégis kapsz ilyet. Most még kéne beszélnem a látomásokról. Megengeditek, hogy ezt még elmondjam?
Van néhány fanom itt elől, akik ezt kiabálják, hogy igen. És a többiek, és ti ott hátul, ti is adtok még egy kis időt nekem? Jó. Akkor meg fogom próbálni ezt. Maximum 10 perc alatt. Jó? Jó lesz így. Ti pedig, akik fotelból néztek bennünket, akkor álljatok fel az internetre. Álljatok fel, hogy elaludjatok. És ezt az utolsó 10 percet, ezt most már állva hallgassátok. Nem kell felállni. Tehát a látomások is fontosak. Kis bevezető. Ahogyan az álmokról is mondtam egy bevezetőt. Nagyon gyakran, amikor látomásokról van szó, oda jönnek hozzám és azt mondják, Samuel Pásztor, mi a portugál gyülekezet víziója vagy látása? Mi a te gyülekezeted látása? Szokták kérdezni. Van, aki kiteszi ezt, hogy az internetre is. Mit jelent az, hogy a látása a gyülekezetnek? Mire használják ezt? Gyakran, aki ezt azt mondja, hogy látás, az tulajdonképpen stratégiát jelent. Ugye mi a stratégiátok az evangelizációra? Ugye, hogy a környezeteken hirdessétek az evangéliumot, hogy milyen módszereket, milyen evangelizációs módszereket használtok. Mi a ti látásmódotok, hogy több embert nyerjetek meg az Úrnak. Ez persze egy jó dolog. Ne felejtsük el, hogy Isten igében benne van Isten általános akarata. Ugyanakkor abban ott megvan Istennek a személyes akarata is. Azt gondolom, hogy minden gyülekezetnek nyilván sajátos módon kell evangelizálnia. Például van olyan gyülekezet, amelyik azt mondja, nekünk az van a szívünkön, hogy a fiatalokat érjük el. Mert Isten nekik valahogy ezt mutatta. Tehát nekik ez a látásuk, hogy elérik a fiatalokat. És ezért ők olyan hátteret választanak, ilyen fiatalos világítást, olyan zenét választanak, ilyen fiatalos zenét, fiatalos prédikációs stílust, mondjuk ilyen cool, rövid 20 perces is prédikációk vannak. Jó, nekik Isten ezt adta. És ezt tényleg tiszteletbe kell tartani. De mondjam el még egyszer, hogy amikor a Biblia látásról beszél, ez nem a stratégiádat jelenti. Persze jó dolog a stratégia is. A látás az egy eszköz, amin keresztül Isten szólni akar. Ugyanúgy, mint ahogy az álmok is. Tehát a látomások az egy eszköz, amiken keresztül Isten szól. És amiken keresztül akár stratégiát is adhat. Isten adhat neki egy stratégiát, egy látomáson keresztül is. Megmutathatja ezen keresztül, hogy mit akar tenni, hogyan akarja tenni, vagy min kell változtatnod. Ha belendünk az igébe, akkor látjuk, hogy a látomás sokszor más, mint az álom. Hát a látomás azt az érzékszerveinkkel is láthatjuk. Például a 2 Mózes 3:3-ban ugye Mózes látta az égi csipkebokrot, akkor nem aludt, nem mély álomban volt, hanem ébren volt. Mózes látta a csipkebokrot, ugye ami ég, de nem ég el. Azt mondja, oda megyek, hogy meglássam ezt a nagy látomást, látást. És Isten ezen keresztül megszólította, azon keresztül, amit látott. És akkor Isten szólt hozzá. De miután felhívta a figyelmét, megragadta a figyelmét. Tehát ez a látás arra szolgált, hogy Isten megragadja a figyelmét, és azután Isten elmondhassa neki Izraellel kapcsolatos tervét. Ugye akkor Izrael rabszolga volt Egyiptomban. Éjszaka vagy nappal is kaphat Isten ilyen látomást. Extázisban vagy extázison kívül. Mi az az extázis? Hogy az ember kilép magából, az érzékelhető világból. Ez megtörtént Pállal is. 2 Korintus 12-ben. Ismerek egy embert Krisztusban, aki elragadtatott,
Harmadik égig, hogy testben-e vagy testen kívül, nem tudom, csak az Isten tudja. Hát amikor ezt a látomást kapta, akkor azt nem tudta, hogy a testében van, vagy a testén kívül van. Nem is tudta. Egyfajta extázisban volt. És olyasmiket látott, amik minden emberi képzeletet felülmúlnak. Már mondtam ezt korábban is. A látomás és az álom között az a nagy különbség, hogy a legtöbbször a látomást, amikor az ember látja, ezt tényleg látod, ébren vagy. Jokel testvérem, és az Érik a másik, tehát mindketten misszionáriusok Szenegálban. Vezették az autójukat, autóztak, mentek át tehát mentek egy úton az autóval. Szenegálban, a Sahel régióban van. Ez egy ilyen pusztaság, ilyen sivatagos rész. És akkor Erik vezetett, hirtelen megállította az autót, és megkérdezte Jokertől, te is látod, amit én látok? Hát ott voltak a sivatagban, ilyen sivatagos részed. Ott voltak ezen sivatagos részen. Erik megkérdezte Jokertől, te is látod, amit én látok? Joker azt mondja, igen. De nem tudták, hogy mit lát a másik akkor még. Joker azt mondja, egy hatalmas erdőt látok. Erik azt mondja, én is egy nagy erdőt látok. És ebből lett a Berseba szolgálat. Aki nem tudná, ott most tényleg egy erdő van. Úgyhogy megtapsolhatjuk az Urat. A 21. században is cselekszik ilyeneket az Úr. Abban a pillanatban mind a ketten tudták egymástól függetlenül, hogy ott később egy erdő fog kinőni. Mindketten látomást láttak akkor. Mais c'est pas toujours une vision qu'on a. Vous savez, lorsque j'ai eu mon accident de moto, je suis egyszer motorbalesetem volt, ez egy másik történet. Elestem, elvesztettem az eszméletemet, és mikor fölébredtem, ilyen kék lényeket láttam, és azt gondoltam, hogy ez így a látomás, angyalok lehetnek, de valójában a rendőrség volt. Tehát nem mindig látomás az, amit az ember lát. Aztán amikor megértettem, hogy kik is ők, majdnem azt hittem, hogy na jó, ezt nem fogom elmondani. Tehát nem mindent kell látomásnak venni, de ezen keresztül Isten lehet, hogy irányítani akar, és olyan dolgokra akar rávenni, amit magadtól nem tennél. Abcsel 10-től 20-ig. Ugye Pétert is tanította Isten látomással, hogy máshogy cselekedjen, mint amire az egész vallásos zsidó neveltetése predesztinálta. Ugye délben fölment a tetőre, ebéd előtt, fölment a tetőre, ott volt fönt a tetőn, és kapott egy látomást. Tehát ébren volt, és látta ezt. És akkor az ember tudja, hogy ez nem egy szokványos dolog. Látott egy lepedőt, ugye tisztátalan állatokkal teli, most csak összefoglalom. És Isten ezen keresztül szólt hozzá, és azt mondta, hogy egyél. Isten tanítani akarta valamire, hogy egy olyan irányba menjen, amilyen irányba magától soha nem ment volna, de ehhez szüksége volt egy természetfeletti beavatkozásra. És akkor nem értette, amikor véget ért a látomás, hogy miről szól ez, azt mondja a Biblia, hogy akkor érkeztek meg a Kornélius százados küldöttei, akiket elküldött, ugye megérkeztek, és ott kopogtattak az ajtón. Na és akkor azt mondja neki a Szent Szellem, na menj velük, kövesd őket. Nem ment volna el velük máskülönben, soha. És akkor odaért Kornélius házába, és akkor hirdettetett először az evangélium a pogányoknak. Egy látomáson keresztül. Anániás esete is ott van. Claude kedd este kicsit említette Anániást. Isten szólt hozzá egy látomásban. Pálról, akkor még Tardusi Saulnak hívták még, ugye? És azt mondta neki, menj, mert vár téged. Megmutatta neki pontosan melyik utcában hol lakik,
Ananiás magától soha nem ment volna el Saulhoz. El is mondta Istennek, hogy te tudod, te egyáltalán kiről beszélsz? Érdekes, amikor így beszélünk Istennel. Isten mondtál nekem valamit, de egyébként tudtad ezt? Tisztában vagy vele? Mert lehet, hogy nem jutott el hozzád az információ, mert nálunk is van ilyen, hogy az irodában ugye nem minden információt kapunk meg. Lehet, hogy te is az angyalokon keresztül ugye nem jutott el az információ hozzád. Szeretett testvérek, látomásban szólt Isten ehhez az emberhez, hogy olyasmit tegyen, amit magától nem tett volna meg. De minden látomást meg kell vizsgálni az igével. Hogyha a látomás egy igétől eltérő útra akar vezetni, arra nem menjél. Évekkel ezelőtt ez a gyülekezet is kapott egy látomást. Akkor még egy kis gyülekezet voltunk. Sosem volt az a látásunk, hogy nagy gyülekezetté váljunk. Nem volt semmilyen stratégiánk. Semmi ilyesmi nem volt. Szeretném, hogyha meg tudnátok hallgatni ezt a kis, meg tudnátok nézni ezt a kis videót, amit erről a látomásról csináltunk. Nem tudom, hogy be tudjátok ezt most játszani. Amikor elkezdődött a gyülekezet, miután a feleségem meggyógyult, felfedeztem azt az Istent, aki beavatkozik az emberek életébe. És ez a felfedezés megváltoztatta gyökeresen az életemet, és meg akartam ezt osztani. És ezért imádkoztam a betegekért, és egyszerű módon bizonyságot tettem Krisztusról. Ő az ő kegyelmében velem volt. És megmutatta, hogy mi a terve a mi gyülekezetünkkel. Rengeteg embert láttam, akik Istent felemelt kézzel imádják. És aztán azt is láttam, hogy ugyanezek az emberek Isten igéje körül összegyűlnek, és közben eszegetnek is valamit. Házanként. Amikor Isten Papa Jeanhoz szólt, akkor szüksége volt vezetésre. Mert Isten nem beszél össze-vissza, de akkoriban döntést kellett hozniuk ott a gyülekezetben. És különböző vélemények voltak. Voltak, akik így nyomást gyakoroltak, próbáltak nyomást gyakorolni rá. És akkoriban, most nem mondom el részletesen, de különböző dolgokat vetettek fel, és ezek értelmes dolgok voltak, bölcs dolgok voltak, emberi szempontból nézve. És Papa Jeannak még tetszett is, még rá is állt volna, mert intellektuálisan nem volt semmi kivetni való bennük. Csak egyet mondott nekik, az akkori vezetőknek, mielőtt meghoznánk a döntést, a következő dolgot szeretném, hogyha te tudnánk tenni. Akkoriban ilyen 200-an lehetünk a gyülekezetben, és azt mondja, Isten akaratában jött létre ez a gyülekezet, mivel Isten meggyőződött a feleségemet, tehát kezdettől fogva Isten akarta ezt, hogy így legyen. Papa Jean magától nem alapított volna a gyülekezetet, ő nagyon jól megvolt a kis édesség kereskedésével, nagyon jól ment. Mi gyerekek meg mindig belenyúltunk a bemutató dobozba, eldobtuk az édességet, ott volt benne a kis bemutató bőröndben, kinyitja a bemutató bőröndöt a klienseinél, a Papa Jean időnként, hát már a gyerekek már megették az édességet belőle. Már csak a nyalókának a nyele maradt ott, amit meg tudott mutatni a vevőknek. Na, szóval szívesen folytatta volna ezt a vállalkozást. Lehet, hogy mi is ilyen nagybani édességkereskedők lennénk. Nekem ez tetszene. Miért ne? De amit most csinálok, az annyival szebb. Az édességkereskedelem. Összesen lehet hasonlítani. Tehát abban a helyzetben azt mondja a Papa Jean, tehát mindenképpen tudnunk kell, hogy Isten mutassa meg, hogy milyen irányba menjünk. Figyeljünk rá. És akkor két hétig vártak az Úrra, és imádkoztak. Első héten nem történt semmi, második hét is
nagyrészt eltelt, nem tudom mikor volt, szerda vagy csütörtök este, egyik éjszaka. Második héten, egyik éjszaka. Papasan kapott egy látomást, ébren volt, és így látta ezt. Olyan volt, mintha kivetítették volna elé. Olyan dolgot látott, ami akkoriban nem volt Franciaországban. Voltak nagy gyülekezetek, de ilyen nagyok nem. És rengeteg embert látott, amit Isten dicsőíti. És akkor ez teljesen kívül állt mindazon, ami az ő szívében volt. Ez nem tervezett semmi ilyesmit. Apazsam soha nem akart se kis dolgot, se nagyot, se közepeset. Ő csak egy dolgot akart, hogy Isten akaratát akarta tenni napról napra. Nem voltak stratégiái, hogy ilyenek legyünk, olyanok legyünk. És most se ilyen. Nincsen stratégiánk, ilyen stratégiánk nincs. De Isten azt mondta neki, nem szabad részekre osztanod a gyülekezetet, hanem egyesítened kell, és az egyesült gyülekezet működjön ugyanakkor párhuzamosan házi csoportokban is. 37 éve ennek. Az azt hiszem 1983-ban volt. Ragaszkodtunk ehhez, mert tudom, hogy Isten adta ezt a látomást. Nem stratégiáról beszélek, hanem ez az, amit Isten mondott neki. És amikor ezt mondta neki Isten, tehát amikor Isten ad neked egy útmutatást, nehogy azt hidd, hogy utána könnyű lesz. József is kapott egy vezetést az életére nézve, aztán kezdődött a nehézség. A Papa Jean megkapta a vezetést a gyülekezetre nézve, de akkor kezdődtek a problémák. A gyülekezet nagy része elment. A 30 ember maradt nagyjából, jobb vasárnapokon 50. 200 ember, többiek elmentek. Kérdeztem apukámtól, hogy biztos vagy benne, hogy Isten szólt hozzád? Azt mondja, Sami, nem tudok mást mondani. Pedig nagyon szerette ezeket az embereket, akik elmentek. De többiket ő maga vezette Jézus Krisztushoz. És azt mondta nekik, testvérek, még ha szeretnének is követni titeket, nem tehetem. Inkább Istennek akarok engedelmeskedni. Inkább meghalok, mint hogy engedetlenné váljak Istennel szemben. És teljesen össze voltunk omolva, hónapokon keresztül. 6 vagy 7 hónap telt el így. Tudod, amikor 200-an szoktunk lenni, és utána már csak 30-50-en vagyunk, sírtunk. De dicsőítettük az Urat. És amikor dicsőítettük, akkor igenis megjelent Isten jelenléte. Én meg azt mondtam, megint kérdeztem tőle, biztos, hogy Istentől hallottad ezt? Azt mondtad, hogy rengeteg embert láttál, én meg úgy összement a gyülekezet, mint amikor mama beteszi a pulóveremet a mosógébe, úgy összementünk. Igen, de 6 hónap múlva az történt, csodálatos dolog történt, megtért egy család. 16 gyerek volt abban a családban. Ez már olyan volt, mint az ébredés. Amikor 30-an vagyunk, és megtér egy egész család, 18 ember, hatalmas, rendkívüli gyülekezet növekedés. De hadd mondjam el, hogy onnantól kezdve a gyülekezet létszáma soha nem csökken. Jöttek az emberek, de nem visszajöttek azok, akik elmentek, hanem új emberek tértek meg. Meggyógyultak betegek, Isten csodálatos módon megmentett embereket. Volt egy házaspár, aki eljött, figyeljétek, ugye látomásokról beszélünk. Dietvillerben lakott ez az asszony. Ez egy gyakorló katolikus asszony volt, akiről most beszélek. Egyáltalán nem tudott semmit az evangéliumi kereszténységről. És egyik éjszaka kapott egy álmot. Egy álmot, ő így magyarázta, hogy álmot kapott. Látta magát a tévével együtt, a kocsiban, és lerobbant az autójuk egy gyülekezet előtt. És amikor lerobbant a gyülekezet előtt az autó, akkor azt mondta neki Isten, na ide kell járnod, vagy ebbe a gyülekezetbe. Ezt elmesélte a férjének. Férje meg így mondta neki, hogy ajjaj, hát ezt németül mondta. Halucinálsz. Nem, össze-vissza beszélsz. Miért? Hát ti mit tettetek volna ennek a férjnek a helyében? Olyan, mint hogyha Dominik azt mondaná, hogy mondja a feleségének, na majd az Isten tisztelet után elmondom, amire gondoltam, de most nem mondom el.
Figyeljetek! Azt hiszem egy vagy két év telt el. Ezután Richwillerbe jártak akkoriban. Nyilván akik interneten követek, ti is tudjátok, hogy Richwillerben van ez a vegyes ilyen Brico-Store-féle áruház, hát ezt mindenki tudja. Michel, te legalább azért emlékszel rá, ugye erre a Brico-Store-ra? Ott volt a Brico-Store. Nem igazán ismerték azt a részt. Mindegy, elhaladtak a Brico-Store mellett, befordultak egy utcán, és lerobbant az autójuk. Feleség kinéz, és ránéz a férjére, azt mondja, na ez az a gyülekezet. Eljöttek, megtértek, bemerítkeztek mind a ketten. Testvérek, tudom, hogy amit Isten mondott Papa Jeannak, az az ő akarata a mi számunkra, ez a mi rémánk. Az a látomás, vagy az a látás, amit Isten adott nekünk, az az, amit ő akar a számunkra. És én nem akarom megkérdőjelezni más gyülekezeteknek a látását, mindenkit Isten máshogy vezet. De most el tudom mondani és ki tudom jelenteni azt, hogy mi nem kezdünk itt a régióban ilyen kis gyülekezeteket, mert nekünk Isten mást mondott. Viszont azt akarjuk, hogy a gyülekezet mindenütt ott legyen, ahol ti vagytok. Hogy mindenütt bemerítkezések, megtérések legyenek emberek, olyan férfiak, akik tudják tanítani azokat, akik Jézushoz jönnek, nők képesek legyenek segíteni. Hogy a gyülekezet olyan legyen, ahogy a római levélben olvassuk, Róma 12-ben, úgy sokan egy test vagyunk Krisztusban, egyenként pedig egymásnak tagjai. Sok kis csoport. És így folytatja. Mert a nekünk adott kegyelem szerint különböző ajándékaink vannak. Ez szerint szolgálunk is. Aki a profétálás ajándékát kapta, az a hit szabálya szerint profétáljon. Aki a szolgálat ajándékát kapta, az végezze szolgálatát, a tanító a tanítást, a vigasztaló a vigasztalást, az adakozó szerénységgel, az előjáró igyekezettel, a könyörülő pedig jókedvel. Róma 12:5-től 8-ig. A gyülekezet az nem csak a pásztorok meg a házi csoportvezetők, hanem mindannyian azokkal a talentumokkal együtt, amiket Jézustól kaptunk. Tudtok erre áment mondani? És tapsoljuk akkor meg az Urat! Hadd legyen organikus a gyülekezet, és hadd legyen mindenütt jelen a gyülekezet. Olyan legyen, hogy minden helyen legyen testvéri közösség. Álljunk fel! Az allegóriákról nem tudok már beszélni, és ráadásul 10 percen is túlmentem. Megtérek zsákban és hamuban. Főleg hamuban, mert nincs zsákom. De azzal szeretném befejezni, gyülekezet, mielőtt még elmennétek. Figyeljétek, most azért fogunk imádkozni. Joel 2:28-ban ez van megírva. Ezek után kitöltök az én szellememből minden testre. A ti fiaitok és lányaitok profétálnak. Az idősek álmokat látnak, a fiatalok pedig látomásokat. Ezért imádkozom, hogy a Szent Szellem kiáradjon ránk, és az idősek kapjanak álmokat, a fiatalok pedig látomásokat. Isten nem beszél össze-vissza, de amit mond, az beteljesedik. Isten szólt Papa Jeanhoz, és amit mondott, be is teljesedett. Nem mi tettük ezt, ő tette ezt. És ezt csodák sorozatán keresztül tette meg. Enélkül nem lennénk ott, ahol vagyunk, és ő ezután is ezt fogja tenni. Lehet, hogy egy nap, akik utánunk jönnek, látják majd az isteni GPS-t, amely azt mondja, hogy na most eljött az idő, hogy irányt váltsál. De hadd mondjam el az utánunk jövő generációnak. Vigyázzatok! Csak akkor változtassatok irányt, hogyha Isten mondja. Mert így akar titeket megáldani.